Hát akkor indulás üdülni! Hatalmas eső volt az indulásunk napján. 17 óra 30-kor indult a repülőgépünk Bécsből Bangkokba. Játék. Miért repült a repülőnk odafelé 9,5 órát, visszafelé pedig 10,5 órát? A választ kérlek írjátok meg hozzászólásban. A helyes választ a film végén el fogom mondani. Bangkokban már várt minket az autó, amely körülbelül 1,5 óra alatt vitt el minket Pattajára. Megérkeztünk a szállásunkra. Ez az épület. És a szállodánk tetejéről a kilátás. Hát, azt hiszem ez önmagáért beszél. És akkor nézzétek csak milyen a tetején. A Big Buddha egy 18 méter magas arany-Buddha szobor, amely Pattaya strandjaira néz, a Pratamnak hegy csúcsán. Egy sárkány ihlette korlátokkal szegélyezett szelíd lépcső vezet a megemelt emelvényre, ahol 7 kisebb Buddha szobor is található. A Nong Noch házaspár 1954-ben vásárolta itt a földterületet. A férfi úgy döntött, hogy trópusi kertté alakítja. A kertet 1980-ban nyitották meg a nagy közönség előtt, és 1983-ban a kert irányítását Nong Noch fia Kampong kapta. Megérkeztünk a Nong Noch Tropical Gardenba. Számomra megdöbbentő volt, amikor utána olvastam, hogy a terület csak 2 négyzetkilométeres. Mi minimum 5-ször akkorának gondoltuk. Nong Nochban 2 francia kert is áll, amelyeket a Versailles kertek ihlettek, és 1998-ban nyitották meg őket. Az olasz kert volt az első Nong Noch által létrehozott kert, amely Olaszországból származó márványszobrokat tartalmaz. A kertben a Stonehenge másolata is megtalálható, mely 2000-ben épült. Többféle árkategóriában lehetett jegyet vásárolni. Mi a fullos jegyet választottuk, ami 1500 baht, 15 000 forint volt. Ez tartalmazott egy táj kulturális műsort, egy elefántsót és egy svéd asztalos vacsorát. Na meg persze, autóval vittek minket a helyszínek között.
főbejárat közelében található a Cactus Garden, ahol számos kaktuszfaj található. A sóra várakozó elefántokkal fotózkodtunk. A kert az égen számos növényt mutat be. A területet egy LED rendszer segíti, amely segít a növények fotoszintézisében, és egy permetező rendszer, amely öntözi őket. A kertet lifttel, vagy a kert nagy részén áthaladó 6 km hosszú Skywalkon lehet megközelíteni. A vadon élő állatok vizsgálata mellett a turisták vallási szertartásokon, harcművészeti bemutatókon, masszázsokon és elefánt bemutatókon is részt vehetnek. A telken 2 étterem, egy kis állatkert és egy úszómedencés szálloda és thai stílusú bérházak is találhatók. A 2 show megnézése után elfogyasztottuk az ebédünket. Csak ennyit?
Az igazság szentélye egy befejezetlen múzeum Pattayában. A múzeum szerkezete egy kastély és egy templom hibridje. Az épület teljes egészében fából épült. Csak fából faragott bálványokat és szobrokat tartalmaz. Az építkezés 1981-ben kezdődött, és még mindig építés alatt áll, bár a látogatókat védősisakban beengedik. A 13 hektáros területen található templom 2115 négyzetméteres belső térrel rendelkezik, a legmagasabb torony pedig eléri a 30 métert. A múzeum tetején egy 4 arcú hindu teremtőisten, Brahma szobor látható, amely tiszteletet mutat apa, anya, tanár és a király, valamint az elefántfejű Ganessa isten iránt. A belépőnk 500 baht, körülbelül 5000 forint volt fejenként. So we gotta go now, we're driving the other way, over there to the ferry to see Kik vagyunk mi? Honnan jöttünk? Hogyan éljük az életünket? És mi az életcél? Az egyik leggyakoribb filozófiai kérdés, amelyet többször is feltesznek. A válasz nem lesz minden alkalommal ugyanaz. Ezen a helyen segítünk megtalálni a választ ezekre a kérdésekre. Az igazság szentélyében található összes faszobor az élet 7 igazságának felfedezése. Az első kérdés azt tükrözi, hogy az emberek 4 elemet faragott művészetté alakítottak át, hogy emlékeztessenek az emberi lények egyenlőségére. A 4 elem a föld, a víz, a szél és a tűz. Különböző fajok, vallások vagy körülmények, de végül mindannyiunknak ugyanaz az úti célja. Így alakult ki a 4 elem. Második igazság. Hogyan éljük az életünket? Különböző külső héjak alatt mind egyformán nőttünk fel. Ez az élet természeti törvénye. A második igazságot faszobrokkal mutatják be, amelyek a születés, az öregedés és a fájdalom emberi életciklusához kötődnek. Harmadik igazság, az élet vége. Az életciklus utolsó szakasza, a halál, Buddha ereklyén keresztül. Negyedik igazság, civilizációs minták. A negyedik igazság a keleti világ híres civilizációira vonatkozik, akik elhagyták ezt a világot. Minden történet és jóság továbbra is hatással van a következő generáció életére. Ötödik igazság, mi az életcél? Az életcélok kitűzése egyszerű, de nem könnyű. Az ötödik igazság megmutatja a válasz útmutatásait a gyakorlathoz. Hatodik igazság, a társadalom olyan, mint egy kétoldalú érme. Mint az érmének, melynek 2 oldala van, a társadalomnak is vannak jó és rossz oldalai. A hatodik igazság azt az útmutatást fogja képviselni, hogyan kössünk kompromisszumot, és mi lesz, ha úgy döntünk, hogy nem tesszük. Hetedik igazság, a társadalom kezdete. A hetedik igazság a családban élő emberek közötti köteléket képviseli.
amely emlékeztet bennünket a szülők igaz szeretetére, arra, hogy mit áldoztak fel, értünk. A szentély megtekintése után elefánthátra pattantunk. Hát, nagyon kényelmetlen volt. Ahogy lépked az elefánt, ide-oda billeg, a derekunk szétment tőle, de ezt is kiúszhatjuk most már a bakancslistáról. Ez a turisztikai attrakció egyesíti a legfontosabb emberalkotó tereptárgyakat Thaiföldön és szerte a világon. A pontos, 1:25-ös méretarányú rekonstrukciókat a művészetbarát Kassem Kiatsakun ötlete szülte. Az építkezés megkezdése előtt 5 egész évet töltött utazással és kutatással. A belépőnk 300 baht, körülbelül 3000 forint volt. Az, hogy ezek a tigrisek be vannak nyugtatózva, tévhit. Ebben a parkban 300 tigris volt. Megetetik őket, majd kihozzák simogatni, és így körforgásban működik az egész. Többségük már itt született, teljesen hozzá vannak szokva a simogatáshoz. A kis tigris, melyet Malinda simogatott, annyira kajakómában volt, hogy úgy kellett bögdösni őt, hogy felébredjen egyáltalán. A kis tigris simogatása 7900 forint volt, a nagyé pedig 6900 forint. Thank you. Na hát akkor kóstoljuk a skorpiót. Közelről. Páncélja az kemény, nagyon. Fűszeres finom. Ropis. Megkóstolod? Egy lábat. Lábad, ott szerintem pont a lába nem Egy jó. szombot. Amúgy annyira be van fűszerezve, hogy azt érzem. Mint a chips. A lába olyan, mint a Aha, egész olyan, mint a chips. Tehát igazából nem tudom megmondani, milyen ez a skorpiónak, már a fűszereket érzem rajta. Fős. Fős. Picit. Hát mivel mondtam meg, hogy picit cipős vagyok. Megállt a videó. Jó, Kincsi volt? jó. Thank you. Na kezdjük a sáskával.
Finom. Kész belőle? Hagyjak? Finom. Mi az, hogy finom? Jó íze van. Fűszeres? Nem, inkább olyan olajba kisütő, nem fűszeres, nem tudom, de jó íze van. Ez valami bogár ez is. Mutasd. Várja, így nem látom. Meglejjebb azt a tálat. Na gyertek akkor ide. Hasonló íze van. Ez valami. Fúj, ez nagyon undi. Mi van, ez egy lárva? Akkor is undi. Ropis? Nem. A fehérje bomba. Finom. Beültünk egy fél órára halpedikűre. Rettentően csiklandoztak ezek a halacskák, de vajpuha volt után a lábunk tőle. És most kóstolom az eredeti Thai Pad Thai-t. 50 baht, 500 forint egy ekkora adag. Bangkok, vagy táj nyelven Krung Thep, magyarul az angyalok városa, Tájföld fővárosa, és egyben legnagyobb városa is. A nemzetközi látogatók alapján az egyik leglátogatottabb város a világon. 2020 táján évente kb. 19-21 millió külföldi kereste fel, aki legalább egy éjszakát eltöltött itt. Tájföld igazi kulturális sokhatással várja az ideérkező utazókat. A főváros, Bangkok több szinten egyszerre zajló közlekedése, az éjjeli piacok forgataga, az utcán főtételek illata, a tuk-tuk hordák Duda koncertje olyan színes forgatag, amelybe szinte beleszédülünk. Azt hihetnénk, hogy a díszes buddhista szentély, a Wat Prakaev, azaz a Smaragd Buddha temploma, és a közvetlenül közelében található királyi palota egy kis megnyugvást hoz számunkra. De csalódni fogunk, itt is nagy a tömeg. A templom hatalmas külső méreteit, aprólékosan díszített oszlopait látva meglepő Buddha mérete, csupán 75 cm magas. Természetesen a buddhista templomokba csak térdet és vállat takaró ruházatban és lábbelünket levetve léphetünk be, de a Smaragd Buddhát fotózni sem szabad, erre külön őrség figyel. A templom együttest körülvevő falakon aprólékosan díszített festményeket találunk, amelyek a Ramayana jeleneteit ábrázolják. Templomok közötti teret dúsan aranyozott őrszellemek, táncosok és szárnyas garudák serege védelmezi. De megtaláljuk itt a kambodzsai Angkor Wat kicsinyített mását is. A vastagon aranyjal és színes üvegmozaikkal bevont, színekben és formákban pompázó épületek mellett nehéz a barokk stílus túldíszítettséggel vádolni. Az egykori királyi palota díszes épülete is megcsodálható az épületkomplexumban. Az európai paloták
és ősi tájépítészet elemeit ötvöző épület már nem szolgál a királyi család lakhelyéül. Udvartartásával kissé nyugalmasabb környezetbe költöztek a szintén gyönyörű Márvány templom közelébe. A táj emberek nagyon szeretik a királyukat. Úton útfélen találkozunk a királyt ábrázoló hatalmas, díszes portrékkal, és ez a tisztelet nem erővel kikényszerített szeretet. Valóban rajonganak uralkodójukért. A palota egy közel 10 hektáros területen fekszik. A területet övező magas fehér fal szöges ellentétben áll benti épületcsoport színpompájával. Az ősi Sziám derűs, meseszerű világa fogadja itt a látogatót. Az épületkomplexumot Bangkok első királya építette 1782-ben, majd minden uralkodó bővítette, így ma a különböző stílusok keveréke. Hamar eltelt a nap, és ránk sötétedett. Bangkokban nagy híre van az ICOM Sziámnak. Ez egy hatalmas és csodálatra méltó bevásárlóközpont. Csak bámultunk az üzleteken.
A bevásárlóközpont előtt minden este ilyen látvány fogadja a látogatókat. Az éjszakát ebben a hotelban töltöttük el. Ebbe a felhőkarcolóba, hogy feljuthassunk, körülbelül 10 000 forintot fizettünk, de nagyon megérte, majd meglátjátok. King Power Mahanakon 2016. decemberében nyitotta meg kapuit. 314,2 méteres, 77 emelet lakóegység található benne. A világ 88. legmagasabb épülete. Pillanatban 314 méter magasan állunk, és ülünk.
Érdekes jelentetek, senki nem merte megcsinálni, most meg egyből értelem mindenki. A magyarok megmutatják, mit kell csinálni. Csajba pánikol. Belépőjegy áráért akár a napramentét is megtekinthettünk volna innen, de hát nekünk sajnos sietnünk kellett vissza Patajára. Ezen a napon a semmittevésé volt a főszerep. Pihengettünk, fürödtünk a medencében, fürödtünk a tengerben, egész nap csak lazítottunk. Ezen a napon is, mint minden nap, elmentünk tájmasszázsra is, de amúgy csak lazítottunk egész nap.
Ezen a napon Kolán szigetre látogattunk el. Már a korai órákban elindultunk, hogy elkerüljük a tömeget a kikötőben. Hát ez nem igazán sikerült. Kolán 7,5 kilométerre fekszik a legközelebbi parttól, Pattayától. Kolán, a sziget neve, a táj királyi általános átírási rendszerben Kolárn és Kolány néven is ismert. Körülbelül 4 kilométer hosszú és 2 kilométer széles. Speedboattal mentünk át a szigetre. Főszezonon kívül Kolán naponta körülbelül 3000 látogatót vonz. Főszezonban naponta 10 000 ember látogat el ide. Körülbelül 2 millió baht a napi bevétele. A látogatók és a szigetlakók naponta körülbelül 50 tonna szilárd hulladékot termelnek. Főként élelmiszer és műanyag edényekből, hab és üvegpalackokból származó hulladékot. De Pattaya város hatóságai csak napi 20-25 tonnát tudnak eltávolítani. Pattaya városának nincs saját hulladéklerakója. Minden hulladékát és Kolán hulladékát a szomszédos Saraburiban található telephelyre szállítja. A Kolánon fennmaradó napi 10 tonna szemét egy 12 raj méretű lerakóhelyen gyűlik fel a sziget központjában. A szigeten több mint 50 000 tonna felhalmozott szemét található. Tervek szerint 2016-ra megépítenék a szemét újrahasznosító és leválasztó üzemet. Ez nem történt meg. Kolán 8 strandjának a többsége a nyugati oldalán található. Az egész napot itt töltöttük. Nagyon jól éreztük magunkat. A Tiffany Show egy látványos világszínvonalú show. 1974-ben alapították. A belépőnk 10 000 forint volt fejenként. Az első műsort egy férfi egy születésnapi bulira készítette, de a vízió látványos valósággá vált, amikor egy másik férfi meglátta a benne rejlő lehetőségeket. Tájföld első transznemű kabaré műsoraként hirdette meg. Amikor szájról szájra terjedt, rengeteg turista érkezett, hogy megnézze a bemutatót estéről estére. A színvonalas műsor után a fellépőkkel fotózkodhattunk.
Ha valaki nem tudná, ez a show arról híres, hogy ezek a gyönyörű nők valójában nem is nők. Feleségemet azzal ugrattam, hogy te voltál közöttük a legszexibb és a legbombázóbb nő, mert csak te voltál nő. A Walking Street egy szórakoztató és piros lámpás negyed. Az utca turisztikai látványosság, amely elsősorban éjszakai élete miatt vonzza a külföldieket és a táj állampolgárokat egyaránt. Ez egy menhely elefántoknak. Található itt olyan elefánt, amely a fakitermelésben dolgozott és kiöregedett. Található olyan, amely a turizmus szolgálta és a turistákat cipelte a hátán, de az aszfalton tönkrement a lába. De akad itt olyan is, akinek a gazdájának a Covid-járvány idején nem volt bevétele a turizmusból, ezért nem tudta etetni, és teljesen lesoványodott. Rendkívül szelídek voltak. Az etetésükkel kezdtük a napot. Hatalmas mennyiségű banánt és ananászt ettek meg. Az nagyon éhes. Mivel az itteni étrenddel nem viszik be a megfelelő tápanyagot, ezért tápot is készítettünk nekik, melyet meg is etettünk velük. Erővel! Még ott a rózsaszín van. Ez megfelelő. Majd iszappakolást kaptak tőlünk, melyet rendkívül élveztek, ők is és mi is. Majd megfürdettük őket. Úgy élvezték, mint a gyerekek. $30,000 forintunkba került fejenként, mely tartalmazott egy svéd asztalos ebédet is. Tájföldön ez elég nagy összegnek számít, de azt mondták, hogy ez azért olyan drága, mert hogy ez egy menhely, és az összeggel az elefántokat segítjük.
Rettentően élveztük mi is, és mint láthatjátok, az elefántok is. Fröcsköd! Bocsánat. Nem, maradjál csak. Csinálj. A növényi maradékokból például az elefánt, amikor megeszi az ananászt, a levelét azt meghagyja, azt kiszárítják, és utána a papíroszt készítenek belőle. Melinda ezt próbálta itt ki. Noha Pattaya jól ismert az éjszakai életéről, az egyik legfontosabb látnivaló a Pattaya 21-es terminálja. Az utazás lényegi által ihletett repülőtéri témájú bevásárlóközpont épületében több ország is helyet kapott. Külsejét pedig egy valós repülőgép és egy mesterséges strand egészíti ki. A bevásárlóközpont menedéket nyújt a vásárlók számára, minden szinten több mint 250 kiskereskedő sorakozik, mindegyik más-más célpontot képvisel. Itt a világhírű építészet különféle másolataira lehet számítani a földszinti Eiffel-toronytól az első szinten lévő Pizzai Ferdetoronyig.
Itt éppen a WC-t láthatjátok, Forma 1-es stílusban. Egy napon belül átutazhatott Tokiót, Olaszországot, San Franciscót, Hollywoodot és Párizst. 2018. októberében nyitották meg. Az utolsó napot főleg vásárlással töltöttük. Ajándékokat vásárolgattunk, plusz egy bőröndöt is még kellett vennünk, mert nem bírtuk volna másképp hazahozni a sok ajándékot. Este indultunk el a Bangkoki repülőtérre. A repülőgépünk hajnali 2:30-kor indult. A játékra a válasz a Föld forgása. Hát ez lett volna tájföldi utazásunk rövid története. Ha tetszett a videóm, kérlek iratkozzatok fel a csatornámra.